Menjünk a Jakab 2-höz. Jó lesz bevezetőnek, amit a múlt héten hallottunk. Szerintem egy nagyon jó üzenet volt, és nagyon jó kezdést tud adni a mai napra. És szerintem egy olyan üzenet volt, olyan igehely, ami aztán megállt parancsol az embernek, és azt mondja, hogy most megállok. Mit is csinálok én tulajdonképpen már? 5 éve, 10 éve, 20 éve, 30 éve? És ez az ige, biztos tudjátok mi az, Jakab 2, 14. Mi a haszna, atyám fiai, ha valaki azt mondja, hogy hite van, cselekedetei, tettei nincsenek? Avagy megtarthatja őt a hit? Avagy ő megmenekülhet? 17-es vers. Azonképpen a hit is, a cselekedetei nincsenek, meghalt ő magában. Halott. Félelmetes, nem? Félelmetes. Félelmetes, hogy tettek, cselekedetek nélkül halott a mi keresztény életünk. Ezzel nem szeretünk szembenézni. De ma nem riogatni szeretnélek benneteket, hanem úgy éreztem mai nap, hogy szükség van az egész közösségnek bátorításra, vigasztalásra. De azt gondolom, hogy ez a kezdés, ez jó lesz. És azt mondja, hogy akarod-e tudni, te hiába való, te haszontalan ember? Jakab, kicsit kemény. Nem szoktunk hozzá ebben a kegyelmi időszakban ahhoz, hogy valaki azt mondja nekünk, te hiába való, te egy haszontalan ember vagy. Keresztény vagy, de egy haszontalan. Értsd már meg végre. Értsd már meg végre, hogy mit csinálsz te. Akarod-e tudni, te haszontalan ember, hogy a hit cselekedetek nélkül meghalt? Hogy még jobban szemléletessé tegyem ezt a képet, azt mondja Jakab tovább. Értsétek meg, hogy nem az a lényeg, hogy hallgatjuk az igét, hanem hogy megtartói legyetek az én beszédemnek, kicsit még szemléletesebben, azoknak, akinek nincsenek itt, és még az elméjük a szívük falán a világban van. Most ez ugyanolyan, most a lányokkal egy kicsit küldözgettünk egy-két receptet, meg hogyan kell lefogyni, ilyenekről beszélgettünk, és mindenki olyan lelkes. Ez pont olyan, amikor megnézel egy csodálatos receptet, vagy egy csodálatos diétás cikket, és már úgy érzed, hogy milyen jó, annyira jó, annyira tetszik, olvasod, fantasztikus, már úgy érzed, hogy lefogytál. Már belenézel a tükörbe, már azt mondod, hogy kész, hát én vagyok a bombázó, Jennifer Lopez. Teljesen elhiszed, hogy mivel olvastad, az a tied. Micsoda megtévesztés. Aztán jön a rideg valóság, egy hét, két hét, három hét, plusz 4 kiló, plusz 5 kiló, plusz 6 kiló. Most ez egy mai tanítás volt. Nem azt mondtam el, de hogy így mindenki értse. Soha nem lesz a tied. Tettek nélkül az a fogyókúra. Soha nem lesz a tied. Isten igéje. Ha nem teszed, és nem cselekszed. Amen. Józanság. És ne csapjuk be magunkat. És ne csapjuk be másokat. Halleluja. Gyertek az első igére, a Márk 4-be. El fogom majd mondani, miről szól az ige, de szerintem majd a kicsit később. Halleluja. Márk 4.26-hoz gyertek. Ez is egy kis bevezető ige. Az Isten királyságában magvetés van. Így tervezte Isten. Magvetés van. És mondja Márk 4.26. Mondja Jézus az egyik példázata. Előjáróban annyit, tehát előjáróban ezt akarom mondani nektek, hogy ha az ige hirdetést megérted, akkor tudni fogod, hogy magvetés nélkül nem jutunk előre. Tehát úgy van az Isten országa, mint mikor az ember beveti a magot a földbe. És alszik, és föl kell éjjel és nappal, a mag pedig kihajt és felnő. Ő maga se tudja, miképpen. Ez egy szellemi törvény, amiről Jézus beszél, ez a királyságnak a törvénye az életünkkel kapcsolatban is. És ahogy így gondolkodtam a szántás üzenetén, a vetés-aratás üzenetén, és az a gondolat jött föl bennem, hogy kétféle élet van Krisztus testében és a gyülekezetünkben, és van egy parlagon hevelt élet, és van egy felszántott élet. Minden keresztény életében és a gyülekezetekben vannak hívők, akiket felszántott az Úr, engedte, hogy felszántsa az Úr, van, aki meg csak úgy parlagon hevel. Ábrahámot nagyon felszántotta az Úr, kihozta Ur Kasdimből, aztán
Elkezdett vele foglalkozni. Volt egy elhívás, utána jött a szántás. Azért, hogy jó gyümölcsök teremjen. És ő jó gyümölcsöt termett. Izrael népe szépen parlagon hevet, több mint 100 évig ott Egyiptomban. Egészen addig, amíg Isten nem szólt egy férfiúnak, Mózesnek. Mondd meg nekik, és mondd meg a fáraónak, engedd el az én népemet. Addig jól el voltak, parlagon hevertek. Aztán hirtelen a statikus állapotukból lett egy dinamikus állapot hirtelen. Felgyorsultak az események. 400 évig ott parlagon hevertek. Isten tökéletes akaratában nem voltak. Tulajdonképpen azt mondhatnám, Isten irányító akarata nem volt az életükben egészen addig. És te milyen ember akarsz lenni? Aki a parlagon hever, és a parlagon van az egész élete, vagy egy olyan, akit felszántott Isten. Azt mondja az Úr ma a gyülekezetnek, hogy szántsatok új szántást. Mert itt az ideje, hogy keressétek az Urat. Új szántást. Új szántást. Azért kell az új szántás, hogy megújulj, felfrissülj. Néha nem tudod, mi a baj. Hát annyi, hogy lehet, hogy ez a szántási folyamat kicsit alább hagyott. És Isten azt mondja most, hogy szántsatok új szántást. Ez most jutott a szívembe. Van egy ilyen ige, azt hiszem, a Hózseásba, ugye? Nem kell oda mennetek. Volt egy ige, amit szeretnétek megmutatni, ami a héten, amikor a Lali szólt, úgy elgondolkodtam, és úgy kicsit úgy megütött a Lukács 12 talán. Fölírtam ide. Megpróbálok koncentrálni a mai nap. Nagyon sok ige van bennem. Lukács 12, azt hiszem. Na, ezt pont nem írtam föl, de nem baj. Lukács 12. Mi tart téged távol a profittól, hogy profitálj Isten királyságában? Ez egy jó kérdés, nem? Az első ige itt, lapozz egyet inkább, ami engem megütött, a 47-es és a 48-as vers. De csak a szépet olvasom fel, a 48-ast. És valakinek sokat adtak, sokat követelnek tőle. És akire sokat bíztak, többet kívánnak tőle. Még egyszer. Akinek sokat adtak, sokat követelnek tőle, és akire sokat bíztak, többet kívánnak tőle. És a kérdés az, ilyenkor rögtön azon fogsz gondolkozni, vajon nekem sokat adtak-e? Mert ha nekem sokat adtak, akkor sokat fog követelni az Úr. Csúnyán hangzik ez a szó, követelni, de kérni. És ezen gondolkodtam, ezen az igén, és úgy kezdtem foglalkozni itt a Lukács 12-vel. És gondolkodtam, hogy Istenem, hát miért van az, hogy sok keresztény életében olyan kinkeserves ez az egész keresztény élet, ez a természet feletti élet. Annyira nehéz neki. Jézus azt mondja a 34-es versben, hogy az a baj, hogy ahol van a ti kincsetek, ott van a ti szívetek is. Hogyha az Isten királysága, a szíved csücske lenne, és a szívünk csücske lenne, akkor sokkal könnyebb lenne. Mert a szívednek a középpontja, a kincs, a Isten országa és Isten királysága. Így kezdi Jézus itt a kis bátorítását az ő visszajövetele előtt. Olyanokról beszél itt, hogyha megnézed, hogy legyetek készen, mikor jövök vissza, lesz egy mennyegző, meg kell nyitnod azonnal, mikor én visszajövök. Boldog leszel, akkor, ha vigyázva találsz engem, és az Úr is boldog lesz. Ő maga fog szolgálni, és a legboldogabbak azok lesznek, akik a második, harmadik ölváltáskor is készen lesznek, akiket pont a legnehezebb időszakban Jézus ébren talál, akik a második, harmadik ölváltáskor, amikor a legnehezebb az éjszaka, amikor a legnehezebb időszak van, akkor is az Úr ébren talál, azoknak az Úr maga külön fog szolgálni. Ez egy jó hír a mi korszakunkra, hiszem, hogy mi az utolsó időszakban vagyunk, és ahogy látjuk, sokszor nagyon nehéz föllenni. Bóbiskolunk, szunnyadunk, alszunk, ugye azt mondja az ige, hogy
Mindjárt elaludnak, van, aki elszunnyad. Mindenképpen egy nehéz időszakban vagyunk, most egy válságos időszakban, de azok külön jutalmat fognak kapni, akik a legnehezebb időszakban is fönn lesznek, és várják az Urat. Az Úr maga fog szolgálni, és oda fog vinni bennünket az ő asztalához. Így van, és azt mondja, hogy legyetek készen, amely órában nem tudjátok, akkor fog visszajönni az Úr, akkor fog visszajönni hozzátok az Atya. Amen. Szóval mi az, amivel tudnék neked most segíteni, hogy hogyan tudsz közelebb kerülni Isten országához, Isten kijelentéséhez? Meg kell kérdezned azt, hogy mi az, ami téged visszatart attól, hogy profitálj, hogy gyümölcsöt teremj Isten királyságában. Tudnod kell. Tudnod kell, hogy mi az, ami miatt te nem profitálsz, mi az, ami miatt állsz egy állóvízben, nem hagyod, hogy Isten esetleg szántson. És nem csak hozzátok beszélek, hanem tudom, hogy a neten is sokan fogják hallgatni ezt a prédikációt. Magamra is gondolok a prédikációban, amikor beszélek, csak így kicsit könnyebb, és könnyebb megszólítani embereket. Higgyétek el, nagyon jó, amikor személyesen vagy megszólítva, mert úgy nem lehet elbújni. úgy nem lehet elbújni az Isten üzenetével kapcsolatban. Higgyétek el, nagyon sok minden dolog van fontos az életünkben, ami mégse olyan fontos, mint ahogy te gondolod. Lehetséges, hogy el kell hagynod a fontos dolgot a fontosabb miatt. És lehetséges most, hogy visszagondolsz életednek úgy gondolod a legnehezebb időszakára, úgy tűnik, hogy nem is volt annyira gáz. Lehetséges, hogy változtatnod kell a gondolkodásodon, amikor azt mondod, hogy nehéz, minden nehéz, nagyon nehéz. Biztos, hogy nagyon nehéz. Lehet, hogy az Úr hiánya van ott, amiatt azt mondod, hogy nehéz. Én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy közelebb tudj kerülni az Úrhoz, egy olyasmi életérzésnek kell lennie, hogy betelt a pohár. Elegem van. Elegem van magamból elsősorban. Elegem van a tehetetlenségemből, elegem van a bénasságomból, a hitetlenségemből, a fájdalmaimból, a terheimből, elegem van az elutasítottságomból, a vágyaimból, a bűneimből, elegem van eddig-eddig, ahogy mondta ugye Ceci, Lia. Eddig-eddig vagyok. De ez egy komoly döntés. Mert higgyétek el, nem tudunk embereket Isten országára bátorítani, amíg ez nem történik meg. Amikor ki nem ábrándulsz már a tetteidből, a cselekedeteidből, és aztán mondod, hogy elég, betelt a pohár. És amikor betelt a pohár, akkor lesz egy fordulópont. És ott jön egy új mag. Isten bead egy csodálatos magot, mert már kész a szíved. Ez a fordulatnak a magja. És ez akkor történik meg, amikor döntesz, és azt mondod, hogy újat kezdek végre, valami teljesen újat, és szükségem van arra, hogy lehet Isten mondja azt, hogy betelik a pohár egyébként. Van úgy, hogy Isten mondja, hogy már elegem van. És akkor valamit beindít végre, mi azt hiszük, hogy nagy baj van, de beindít végre az életünk, vagy észrevegyük, hogy baj van. És ezektől, amiről előbb beszéltem, ezekről a fontos terhektől, amiről azt gondolod, hogy nagyon fontos, meg kell szabadulnod. Ki kell dobnod a fedélzetről a cokmokot, a problémákat, amik ott vannak, amik megnehezítik az életedet. Ott vannak a szelek, ott vannak a viharok, ott vannak a terhek, egyébként, mint Jónás jut eszembe, aki ott volt a hajón, Isten akarata ellen futott, és ezért lett egy hatalmas vihar, nem tudták, mi a baj, a legénység, aztán rájöttek, hogy ki kell dobni a terheket. Így van, ki kell dobnod a terheket. Ki kell dobnod, mert nem tudsz terhekkel Isten országában működni. A természet feletti világban nem tudsz működni, hogyha sok a teher. Dobd ki a terheket. És annyira, most olyan terhekről beszélek, amit nem Isten tett rád. Mert azoktól a terhektől, ami nem Istentől van rajta, azoktól meg kell szabadulni, mondj egy áment. Azoktól meg kell szabadulni, kompromisszum nélkül, hogy Istent tudjam szolgálni. Bármilyen teher lehet az. És aztán ugye elbújt Jónás, ugye? Mert az Isten akarata ellen bújt, és aztán kidobták őt is. Ő volt a legnagyobb teher. Na ezt kívánom, hogy ne te legyél a legnagyobb teher. Hogy ki kell jelen dobni valahonnan, vagy már nem bírnak elviselni, és azt mondja valaki, a barátod, a társad, a házastárs, hogy nem bírlak, mert te vagy a legnagyobb probléma. És ne várd meg azt, míg egy cethal bekap téged. Ne várd meg ezt a pillanatot, hanem dönts, és változtass. Ez most egy hirtelen üzenet volt a szellemembe.
És ez még nem is a prédikáció, bocsássatok meg, de azt éreztem, hogy van benne üzenet. Halleluja! Halleluja! Prédikátor 3-hoz gyertek, jó? Fölírtam ide, hogy új lehetőségek nyílnak meg előttünk, ha megállítjuk az időnket, az elvesztegetett évek időszakára gondolok. Ez egy őszinte prédikáció, megszoktátok tőlem. Őszinte vagyok, Lali is. Egy őszinte prédikáció, elvesztegetett évek. Mit jelentenek neked ezek a mondatok? Elvesztegetett évek. Ezek a szellemembe jöttek fel, hogy egy kis refresh legyen, egy kis új start, hogy tudd, hogy mennyit vesztegettél el. Ne aggódj, jó lesz a vége. Ez a mag, amiről beszélek, ami bejön most a szívedbe, akár a mai nap, nagyon vigyázz, mert harcolni fog a múltaddal, a jeleneddel, hogy ne tedd azt, amiről beszélek. Benned van, most már a mag, hiszem. Úgy érzem, hogy figyeltek. És most ez a mag, csak előre felhívom a figyelmedet, harcolni fog. Azzal, hogy beteljesítsd Isten akaratát, Isten tervét. És dönts. Prédikátor 3.1. Halleluja. Halleluja. Mindennek rendelt ideje van az ég alatt minden akaratnak, ideje van a születésnek, és ideje a meghalásnak, ideje az ültetésnek, ideje annak kiszaggatásának, ami ültetett. Ideje van annak a kiszaggatásának, amik rossz magok voltak az életükben. Itt az ideje. Ideje van a születésnek, Isten rendeli el a születésünket, Isten rendeli el a halálunkat is. Ez egy két dátum, és a két dátum között dől el, hogy ki vagy te tulajdonképpen. A sírokra két dátumot szoktak fölírni. Öt közted csak egy gondolatjel van. És közben évtizedek. Jó esetben 70-80 esztendő. Mit teszünk itt az életünkkel? Mit gyűjtünk? Mire gyűjtünk? El tudom mondani, hogy teljes szívemmel, teljes lelkemmel Isten akaratát cselekszem, az ő akaratát akarom megvalósítani, az ő álmát szeretném itt a földön megcselekedni, mert ő erre vár. A mi földi terveink, azok jelentéktelenek az ő tervéhez képest, amit az örökké valóságban eltervezett nekünk. Higgyétek el, a mindennapunkban azt gondoljuk, hogy ez itt a vég, ez a föld, leélem 70-80 évig az életemet, kibulizom magamat, de ez egy jelentéktelen idő ahhoz képest, amit az Úr tervez, amivel elhívott bennünket, amivel stratégiát szeretne adni. Az Úr legnagyobb kedve az, hogy az ő álmait rajtunk keresztül beteljesítse. Neki álmai vannak. Mondhatod azt, hogy stratégia, terv. Neki csodálatos álmai vannak az ember számára. De ezt az álmot csak azok tudják megérteni, akik tudnak feljebb gondolkodni, mint egy átlag ember. Az Ézsaiás 55-ben azt mondja az Úr, hogy magasabbak az én gondolataim az ember gondolatainál. Sokkal magasabbak. Ebből indulj ki a mai nap. Amit te most gondolsz, az semmi, kutyafüle ahhoz, amit az Úr eltervezett az életedbe. Amilyen magasak, amilyen magasan van az ég a földtől, olyan magasak az ő tervei az én életemhez képest. Ez döbbenet, döbbenet. Azok tudnak álmodni, Isten akaratában lenni, akiknek a benső embere, a szelleme él, és akik hatalmasan meg vannak erősödve a benső emberben, ahogy az Efézusban mondja Pál. Miért nem tudunk hit által élni, hit által mozogni? Azért, mert a belső emberünk nincs megerősödve. A Szent Szellem nem jutott uralomra a mi szellemünkben. Hidd el, gyertek ide, légy szíves, jó? Ezt megmutatok valamit, amit találtam tegnap. Tehát azt mondja, hogy adja meg nektek, Efézus 3, hogy hatalmas dicsősége gazdagságáért, hogy hatalmasan megerősödjetek az ő szellem által a belső emberben. Az ő dicsősége gazdagságának a mértékében erősödjön meg a belső emberetek.
talán fölírtam, Csia fordításban is. Na mindegy, de tudom, kívülről fújom ezt az igét, ezt az egész 3-4 verset, rengeteget imádkozom. Azt mondja, hogy a Szent Szellem által uralomra jussatok. Így kezdi az imát. És nézd meg, hogy mi jön ebből ki. Ugye, akik a belső emberükben hatalmasan megerősödnek, az Isten dicsősége szerint, Krisztus hitáltal a szívükben lakozik, meggyökereznek a szeretetben, valósággal az agapéban meggyökereznek, azok az emberek, a 20-as vers, elhiszik azt, amit sokkal magasabb, mint az emberi gondolkodásmód. Annak pedig, aki véghetetlen bőséggel mindeneket megcselekedhetik, feljebb, hogy nem kérnénk, vagy elgondolnánk, a bennünk munkálkodó erő szerint. Azok tudnak álmodni. Mert mondtam, Isten álmai sokkal nagyobbak. Sokkal nagyobbak, mint gondolod. Amikor Istentől van egy álom, akkor te azt mondod, hát ez kész, ezt nem tudom megtenni. Azok tudnak Isten álmaiban gondolkodni, vagy elhinni Isten terveit, vagy az egyházra kapcsolatos látását, vagy tudnak beállni a szolgálatba, akiknek a benső embere, a szelleme meg van erősödve, és akkor történhet meg ez a 20-as vers, mert ne csak ezt a 20-as verset idézzük, hogy mindent megcselekedhet az Úr, feljebb, hogy nem mind kérjük, vagy elgondoljunk a mi bennünk munkálkodó erő szerint. Ez az álom. Ezt hívtam álomnak valamelyik nap. Ez az álom üzenet. Hogy én ide el szeretnék jutni Isten királysága életében. Feljebb. Sokkal feljebb akarok gondolkodni. És Isten álmaira van szükségem. Gyertek a 126-os Zsoltárhoz. Isten álmaira van szüksége egy embernek. Nem a te álmaidra, nem arról beszélek, hogy te álmodj, hanem Isten álmait találd meg, Isten elhívását az életedbe, és ebbe legyél erős. Mert Isten mindig így kezdi. Óriási álmot adott Noé számára, nem? Mentsen meg ezt a világot az özönvíztől. Óriási álmot adott Ábrahámnak, sok nemzet atya legyen. Óriási álmot adott Dávidnak, építse fel a templomot. Óriási álmot adott Nehémiásnak, építse fel Jeruzsálem kőfalait. Folytassam! Ezek mind hatalmas álmok voltak. Mert Isten így dolgozik. És ezt a csodálatos tervet kell meghallanunk. El kell tudni hinni, hogy van egy terve, egy álma, amit neked és nekem eltervezett. 126-os Zsoltárhoz gyertek. A hit cselekedetek nélkül halott. Halott. Halleluja. Úgy kellene élnünk itt a földön, hogy uraljuk a helyzetünket. Amire Isten uralmat adott, uralnunk kellene. És úgy kellene élnünk ahhoz, hogy maximalizáljuk Isten tervét, ennek érdekében minimalizálni kellene a terheinket. Maximum Isten tervében, és minimalizálod azokat a terheket, amik akadályoznak az elhívásban. Isten tervének a megcselekvésében. 126-os Zsoltár. Ezt múlt héten kaptam, és akkor még nem tudtam, hogy el fogom mondani, csak ugye ma hét elején derült ki, hogy szolgálok. Mikor visszahozta az Úr Sionnak fogjait, olyanok voltunk, mint az álmodók. Akkor megtelt a szánk nevetéssel, nyelvünk pedig vigadozással. Akkor így szóltak a pogányok, hatalmasan cselekedett ezekkel az Úr, hatalmasan cselekedett velünk az Úr, azért örvendezünk. Halleluja! Jó ige? Mikor visszahozta az Úr a Sionnak a fogjait, olyanok voltunk, mint az álmodók. Ezért beszéltem itt az álomról. Itt érdekes, arról beszél, ugye, hogy visszahozza Isten a foglyokat, 3 menetben hozta őket vissza egyébként, hogy ők azt mondják, hogy miközben jöttünk visszafelé, ballaktunk visszafelé, nem hittük el, hogy ez valóság. Tehát ők ébren álmodtak. Ők azt mondták, sokszor te is mondod ezt, amikor Isten megszabadít egy nagy helyzetből, nem hiszem el. És ők ezt mondták, nem hiszem el, nem hisztük el, hogy Isten visszahozott bennünket, hogy megszabadított bennünket. És ez valami eszméletlen öröm. Ezzel az igével tudsz te is visszatérni ahhoz, hogy újból nevetés legyen a szádba, a szívedbe és a keserűségből megszabadulj. Hogy újból örülj annak, amikor téged Isten megszabadított a te Egyiptomodból, az ördög kezéből, a sátán hatalmából. És az álom szó, amit akarok itt nektek mutatni, megnéztem ugye,
jó tanító, vagy jó tanítványhoz képest, azt jelenti, hogy egészséges. Tehát az az ember, aki nem tud álmodni, az nem egészséges. Azok a keresztények, akik nem tudnak álmodni, az álom éltet téged. Egy iszonyú, keserű keresztényekké válunk, ha Isten országában nem tudunk álmodni Isten tervét. Nem látjuk Isten akaratát. És csak, mint a mókuskerék megyünk. Nem is mered elhinni, de mit mondtam, miért nem mered elhinni? Azért, mert a Szent Szeme való uralomra jutás nincs meg. Ide, ahogy betölt téged a Szent Szellem, vagy olyan tapasztalatokon mész át, hogy érzed, hogy hatalmasan megerősített. Ugye, hogy mindent elhiszel? Egy percre. De elhiszed, mert uralomra jutott a Szent Szellem. Isten vágya az, hogy ezekbe a pillanatokba tudjon hozzád szólni, mert akkor elhiszed végre. Különben nem hiszed el. Ó, én nem lehetek Dávid. Ó, Noé, nem lehetek. Hát ez eleve el voltak rendelve, Isten előre tudásából. De felteszem a kérdést, Nehémiás lehetsz? Nehémiás lehetsz? Lehetsz, ámen, jól mondja Zsuzsa. Lehetsz Nehémiás, aki felépíti a kőfalat. Mi kellett hozzá? Egy szív. Egy szív. Hú, nem baj, gyertek ide, légy szíves a Nehémiáshoz, jó? Most álmokról beszélek, és lehet, hogy most nem akarod az embereket az özönvíztől megszabadítani, vagy nem akarsz templomot építeni, de talán fel akarod építeni ezt a mostani egyházat, ezt a templomot, mert Isten mindenkinek feladatként adja. Nehémiás, nagyon érdekes. Olyan sok könyvet olvastam már régen, kiadnak egy ilyen, tudjátok, ilyen marketinges könyveket. No, milyen a jó vezető, hogy csinálta, milyen stratégiákat hajdolt, mit tudom én, milyen struktúrálisra, hogy csinálta, de senki nem beszél az ő könnyeiről. Hogy milyen könnyeket hullatott Jeruzsálem miatt. Nem stratégia kell, hogy hogyan legyen növekedés, hogyan legyen ébredés. Ez az ébredés szó a mi életünkben is változás, hanem szív kell. Szerető szív, aki teljes szívéből szereti az Urat, az ő királyságát, az egyházat, a gyülekezetet, csak ennyi kell. Nem stratégia. Megkérdezi a Nehémiás egybe, ugye Hanán jött hozzám az atyám fejé közül, és vele együtt férfiak Júdából, tudakozottam tőlük a fogságban megszabadult maradék zsidók felől és Jeruzsálem felől. És mondának nekem, a fogságból megszabadult maradék zsidók, ott abban a tartományban, nagy nyomorúságban és gyalázatban vannak. És azon felül Jeruzsálem kőfala lerontatott, a kapui tűzben égtek meg. Hogy pedig meghallám a beszédeket, leültem és sírtam és keseregtem napokon át, böjtöltem és imádkoztam a mennynek Istene előtt. Ez a szív kell. Csak ennyi szív, ez kell. Ez a szív kell, hogy Isten bennünket tudjon használni. Egy ilyen megtört szív. Imádkozd azt, hogy Uram, törd meg az én szívemet azzal, ami neked megtöri. Ami neked van, Uram, az egyház felé, az emberek felé. Azt a szívet add meg nekem. Ezt imádkozom. Törd meg úgy a szívemet azokért a dolgokért, amiért neked is meg van törve a szíved. Amin te gondolkozol mostanában. Ami a te terved. A te látásod. Szóval ez a 126-os, csak gyertek, eszem jutott ez, gyertek csak ide-vissza. Ez egy felemelkedési zsoltár egyébként, a 120-astól a 134-es zsoltárig, a grádicsok éneke, arról szólt, amikor mentek föl a zsidók az ünnepekre, és ezeket a dalokat énekelték. És azt mondtam nektek, hogy az álom, igen, ja igen, kicsit olyanok voltunk, mint az álmodók. Azt jelenti a szó erősnek, egészségesnek, jól tápláltnak lenni, helyreállítja az egészségét, egészségessé tesz, meggyógyít. Tehát egészen biztosan szellemi tartalma van az álmoknak, a te álmaidnak, hogy ne legyél keserű, depressziós ember. De mondom, itt nem a te álmaidról van szó, mert azok keserű, üres emberré válsz. Azt hiszed, hogy hajtod azokat a vágyakat, terveket, nem fog semmi megtörténni. De ha Isten vágya lesz benned, Isten álma az egészségessé tesz téged, ha Isten terve. Csodálatos az ige. Csodálatos az ige. És mint mondtam, Izrael népe nem akart álmodni. Ez volt a baj. Nem akartak hinni.
Nem akarták Isten akaratát. Mondja egy helyen a Zsoltára, hogy nem is tudom, 78-as, hogy nem bíztak Istenben. Nem hittek az ő segedelmében. Becsmérelték a kívánatos földet. Nem hittek az ő ígéretében. Ők Isten népe voltak, és mégis foglyok voltak. Ott. Babilonban. És ezt a Zsoltárt kezdték el énekelni. És utána, mikor megszabadította őket Isten, a szájuk megtelt nevetéssel, örömmel, vígassággal, mert hatalmasan megszabadította őket az Úr. És az egyháznak, gyülekezetünknek vissza kell térni el az állapot, amikor nagyon-nagyon örülsz arra, visszaemlékezel arra, amikor téged Isten megszabadított. Vannak olyan időszakok az életedben, hidd el, olyan, mint egy program. Hitáltal visszaemlékezel arra, amikor Isten megszabadított Egyiptomból, ahogy megtértél, vagy amikor meggyógyított, vagy amikor olyan helyzeteket hozott az életedbe, és rögtön meg fog telni a szád nevetéssel, örömmel. Ahogy kimondod, hatalmasat cselekedett az Úr velem, akkor és akkor. Ez egy programot indít el a szívedben, a szellemedben. Halleluja, dicsőség az Úrnak! Halleluja! Azt mondja, hogy gyertek a ugyanoda, most mutatom még egy verset, 126-os Zsoltárba. Azt mondja, hogy hozd vissza, Uram, a mi foglyainkat, mint patakokat a déli földön. Hozd vissza, Uram, a mi foglyainkat, mint patakokat a déli földön. Szó szerint, olvasom most, az Amplified fordítást hoztam, és az egyszerű fordítást is felolvasom. Állíts helyre fogságunkat, Uram, mint ahogy a patak medreket délen, a Negevben, az egy Izraelben egy sivatag. Tehát állíts helyre fogságunkat, Uram, mint ahogy a patak medreket délen helyreállítják az esőzések. Vagy az egyszerű fordítás. Örökkévaló, fordíts jóra sorsunkat, ahogy zápor után a kiszáradt medrek ismét megáradnak. Ez egy vágy, egy óriási vágy. Úgy tölts be engem, Istenem, mert már belefáradtam ebbe a fogságba, hogy teljesen árassz el, mint ezt a sivatagot. Úgy jöjj az én életemre. Ehhez hit kell, hogy megértsd azt, hogy amikor fogságban vagy, amikor nehézségben vagy, kell egy hatalmas zápor. Kell egy hatalmas eső. És így érezték magukat. Olyanok voltak, mint a Negev sivatag. Annyira szárazak voltak. Halleluja. Halleluja. Nagyon szemléletes. Örökkévaló, fordíts jóra sorsunkat, ahogy zápor után a kiszáradt medrek ismét megáradnak. Ez az év nagy részében száraz, utána néztem egy picit ennek a helynek. Tehát látható, hogy víz folyt benne, de időnként annyi, tehát nagyon ki tud száradni. És amikor jön egy esőzés, akkor még a hidakat is elsöpti. Óriási. Nem megyek bele, de azt mondja, hogy az volt az ihletet imájuk, hogy úgy állítsa őket helyre az Isten, mint a patak a Negevben. Erre van szükséged. Hogy így állítson téged helyre Isten. Egy őszinte ima elég volt. Szent Szellem, jöjj az esővel, és én elhiszem, hogy úgy helyre tudsz engem állítani. De ez egy komoly ima. És amikor valóban hívod a Szent Szellemet, azt tudod, hogy ő egy szelíd, kedves szellem. De amikor hívod, és valóban át akarod adni az életednek az irányítását, akkor azt mondja, oké, de az életed urának kell tenned. Engem. Ő nem csak be akar tölteni, hát ez egy jól érezd magad, legyen egy kis élmény, hanem azt szeretné, hogyha az életünk urává tennék őt. Mert ahhoz, hogyha jönnek az esőzések, jönnek ezek a záporok, és azt gondolom, a gyülekezetünknek újból záporra, esőre van szüksége, ezért mondom ezt a üzenetet el. Nagyon sokat vetettünk, sok volt a mag, kell jönnie egy zápornak, egy esőnek, kell lenni a szívedbe olyannak, hogy most már jöjj eső, most már húj eső, ahogy énekeltük, most már esőzésre van szükségem, mert ki van száradva a medrem, Uram, élő víznek a folyamai ömölnek a hívőknek a bensejében, szükségem van a vetések mellé esőre. Mondd ezt, hogy szükséged van esőre, velem együtt. Atyám, szükségem van esőre. Ámen. Ó, dicsőség az Úrnak. Ha, érzem a Szent Szellem jelenlétét. A szellemedben érzem azt a vibrálást.
dicsőség Istennek. Esőre van szükségünk újból. Hú, szárazak, porosak voltunk, és vagyunk sokan. Az egyház, száraz, poros. De jöjjön egy rohanó áradat az Istentől, mert szeret bennünket. Szeret bennünket. És tudja, hogy a vetések után jön az öntözés. Ha te vetettél sokat Istennél. Ez a gyülekezet, egy vető gyülekezet. A prédikátor, egy vető prédikátor. Ez a gyülekezet, egy olyan gyülekezet, aki beveszi a magokat. Akkor várd az aratást. És az aratás előtt öntözés kell. Hát nem azért jön a mag, hogy te jól mélyre ássál, jól eldugom, jól mélyre teszem azt a magot, hogy már senki nem látja. Hát azért jön a mag, hogy termővé tegyen Isten téged, de nem fog jönni a Szent Szellem kenete jelenléte nélkül. Küldi az esőt, hogy termővé, gyümölcsözővé váljál. Vágyjál újból arra, hidd el, hogy kell egy eső erre az országra, a gyülekezetekre. Öntözés, azt mondja Pál. Én plántáltam, Apollos, öntözött. Plántáló szolgálat után kell az öntöző szolgálat. Ez nem a prédikátortól függ csak, nehogy azt gondold. Azt mondja ott, hogy a kisdereknek, titeket, teinnek italával tápláltalak, mert még testiek vagytok. Az is egy ital. Szó szerint ott is az itatásról van szó, tehát Isten itat bennünket a tejnek az italával is, ahogy tudjátok, hogy akár a korai esőn keresztül is Isten tanít bennünket. Az is egy tanító eső. Tejnek italával tápláltalak, öntöztelek benneteket. A tej öntözés a csecsemők számára. A testi embereket ki akarja hozni Isten, de utána azt mondta, hogy kell öntözés. Nekem kell öntözés, neked kell? Mint a szarvas, aki kívánkozik a folyóvizekre, úgy vágyom Istenre. Megengedtem, hogy felszántson, ezért a szívemből felszabadult újból a vágy. Felszabadult a vágy, hogy sóvárogjak Isten jelenlétére, Isten kenetére. Dobd ki, ami ott van a szíveden, ami elválaszt Istentől. Dobd ki a terhet, Jézus nevében. Olyan látogatást kívánok, Uram, hogy úgy elárasszál, mint még soha. Hú. Úgy állíts helyre, Uram, hogy hatalmasan megerősödjön a benső emberem, hogy utána elhiggyem, hogy feljebb, hogy nem kérném, a bennem munkálkodó erő szerint tud cselekedni az életembe. Halleluja. Ó, az Atya nagyon szereti az esőt. Azt mondja a helyen a példabeszéd, hogy a királynak a jó indulata az, amikor kiárasztja az esőt. Kézzétek-e, van egy ilyen ige, hogy a király arca rávilágít az igazakra, és ez olyan, mint a tavaszi eső fellege. Az Atya jó indulata az, hogy küldöm az esőt. Küldöm az esőt a gyülekezetünkre. Rád mosolyog az Úr. Jó indulatom van felétek. Na, de jó, dicsőség az Úrnak. Halleluja! A néhány óra alatt az Úr, ahogy el tudja árasztani azt a negev sivatagot, vajon neked hány óra kell, hogy be tudjon tölteni? Szerintem ez a pici a mi szellemünk. Egy perc. Egy perc. Ó, Isten elhívottai. Halleluja. Jön a gyümölcs, várjátok, jön a gyümölcs. Jön az áttörés, jön a gyümölcs. Termővé, gyümölcsözővé vártok Jézus nevében. Halleluja! Dicsőség az Úrnak! Halleluja! Dobd ki! Amen. Dobd ki! Halleluja! Dicsőség az Úrnak! Halleluja! Halleluja! Oh. Egy Korintus 3:6. Én plántáltam, Apollos öntözött. De az Isten adja a növekedést. Azért sem aki plántál nem valami, sem aki öntöz, inni ad, hanem a növekedést adó Isten. Halleluja! Mert Isten szántóföldje vagytok. Kell az eső. A dicsőség az Úrnak. Hiszek az öntözésben. Hiszel az öntöző szolgálatban? Én hiszek. Dicsőség az Úrnak. Hiszek a szellem megnyilvánulásában. De nem azért adja a Szent Szelleme való beteljesedést, hogy te nagyon jól érezd magadat, hanem hogy ma kikeljen végre.
Sok mag van, azt érzem szellememben, sok van a szívetekben. Sok mag van, sok mag van. Csak arra vár, hogy kitörjön egy esőtől. Hogy beindítsa Isten a magokat, hogy kikeljenek és működjenek a magok. Sok mag van ebbe a gyülekezetben. Fú, de sok mag van, testvérek. Érzem, nagyon sok mag van, amit az Úr be fog takarítani a csűrébe. Fú, halleluja. Gondolkodok, hogy néha mondják emberek, ilyen nagyon-nagyon ilyen. Nem lesz soha ébredés. Ne várjunk már ébredést, sose várjunk ébredést. De testvérek, ez a mai generáció nem tud megtérni a Szent Szellem kiáradása nélkül. Olyan kemény, olyan konok. Mindegy, hogy ébredésnek nevezed-e vagy nem, én nem annak hívom, egy megújulásnak. Szent Szellem kitöltetése kell újból, egy új folyam kell újból, egy új folyam kell, hogy Isten bebizonyítsa, hogy Isten ebben a bálványimádó kultúrában illések kellenek, akik ott voltak a Kármel hegyén, mert vannak olyan emberek köztünk, akik kétfelé sántikálnak, és Isten meg akarja őket győzni tűzzel. Árkotásott. Ki volt száradva a patak? Mert átok sújtotta a bűnök miatt Izraelt, és ő árkot is húzott. Na, nem megyek bele, ez csak eszembe jutott. De Isten bebizonyítja ebben a korszakban is, higgyétek el, a kétfelé sándikálók között is, hogy ki az Isten. Ki az Isten? El fog jönni. El fog jönni. El fog jönni az Urunk. Mert még lesz egy olyan hang, fussatok ki Babilonból. Lesz még egy ilyen hang, fussatok ki Babilonból. Hogy fognak kifutni, ha nem látják az igaz Istent? Lesz egy olyan hang, hogy, és az ajtók zárodnak. Föl kell készülni erre, testvérek. Így van. Hú, halleluja. Imádkoznunk kell az országunkért, hogy legyen eső. Olyan emberek kellenek, akik úgy imádkoznak, mint Illés. Oda tette a fejét a két lába közé, vajúdó imádságba, könyörgött az esőért. Miután meglett a Kármelhegyi ítélet, még megjegyzem, a Boál papokat megölték, még utána se történt semmi, egészen addig, amíg nem imádkozott, ilyen vajudó imádsággal. Hétszer kellett imádkozni, hogy történjen valami, hogy áttörjön valami. Erre mondhatjátok többen, ez ószövetség, de könyörgöm, mert ez Isten igéje. Hát vannak benne szellemi alapelvek, amik szükségesek ahhoz, hogy itt beteljesítsük Isten tervét. Nézd vissza, azt mondja a szolgának, még mindig nincs. Aztán ezt csak meglátta a felhőt, egy kitartó imádsága volt, jönni fog az eső. Mert könyhullatással sírok, és vigadozással fogok aradni. Könyhullatással fogok vetni. Isten a te könnyeiddel öntözi a magodat. A te könnyeiddel öntözi a magokat. És amikor nincs az a csodálatos nagy kenet az egyházon, a Szent Szellemnek a kitöltetése, akkor a könnyeidet használja. Könnyeidet használja. Mert szeret. Minden egyes könnyed, amit az egyházért, a gyülekezetért mondtál el, ott van az Úrnál. Minden egyes könycsepped, vetések. A vetés eszköze a sírás. Nagyon sokat hallunk Isten gyülekezeteiben a vetésről, az aratás törvényéről. Halljuk az igének a vetését, hallunk arról a fajta vetésről, hogy anyagilag vetünk, de keveset hallunk arról, hogy könnyhullatással vetni. Vissza kell állítani ezt az ige hirdetést is, a vetés aratás törvényéhez. 126-os Zsoltár, gyertek oda. Ó, halleluja! Amíg a gyülekezetek nem értik meg a vetés, aratás történetét és szellemi törvényét, soha nem fogunk tudni szellemi, természetfeletti síkon mozogni. Vissza, 126-os, ugye? Halleluja.
legyetek annak okáért béketűrök az Úrnak eljöveteléig. Íme a szántóvető várja a földnek drága gyümölcsét, béketűréssel várja, míg reggeli esteli esőt kap. Ó, dicsőség az Úrnak! Isten hagyja, hogy kiéheztessen bennünket, és megszomjaztasson hiddel. Ő tudja, ő fogja beindítani ezt a programot. Csak emberek kellenek. Nem mondok nagy teológiát, nem mondom azt hány lépésben. Annyit mondok, aki teljes szívéből szeret Isten és az ő királyságát. Mert Isten olyan Isten, aki hagyja a pogányokat a maguk útján haladni. Emlékeztek erre az igére? Jó lehet, nem hagyta magát tanúbizonyság nélkül, mert jól tevőnk volt. Abcsel 14-16, aki meg akarja, fel akarja írni. Adván a mennyből esőket, termő időket nekünk. És betöltvén eledellel és örömmel a mi szívünket. Az ő karissza azt okozza, hogy termő földé tesz bennünket. Ah, de jó. Szóval 126-os Zsoltár. Most a végét mondom. Tehát, mikor nem jön ez a hatalmas kenet, dicsőség, akkor az Úr azt mondja, akik viszont könnyhullatással vetnek, vigadozással aratnak majd. Ez a mai üzenetem nektek, aratás gyülekezete. Sírjatok. És az az üzenetem, hogy az összes könnycsepped vetés volt. Amikor azért sírtál, mert valaki megbántott, és te megbocsátottál, és szerettél. Amikor azért sírtál, mert beteg vagy, és szenvedtél, és élethalál között voltál, és akkor is kitartottál az Úr. Az is vetés volt. Az is vetés volt. Az összes könnyhullatásod, mert nem tagadtad meg az Urat. Amikor a szolgálók szolgálják Istent az egyházba, Magyarországon, pásztorok, vezetők, és úgy tűnik, hogy nem jön gyors változás, és sírnak a gyülekezetükért, az mind-mind ott van vetésként. Ó, aki könnyhullatással vetnek, vigadozással aratnak, majd. Halleluja! Nem elég kimenni, most ez az üzenetem, és vetni. Most már azt mondom, sírva kell vetni. A szívedet akarja az Úr. Folyik itt a vetés. Évtizedek óta. Most már sírva kell. És abban a könycsebben vigasztalása lesz az Úrnak. Nagyon fontos része a vetésnek ez. Értékes magot hordoz kétség kívül a sírásaink. Amikor innentől kezdve fájdalmakban sírsz, és nem tagadod meg az Urat, legyen benned az, hogy most az én könnyeim öntözik a magomat. Hogy ne úgy nézd a fájdalmaidat, hogy mennyire rosszul vagy, hanem azt nézd, hogy ebből aratás lesz, ebből csoda lesz Isten szolgálóinak. Halleluja! Paradoxon ez. Könny, és mégis öröm lesz belőle. Eszméletlen. Halleluja! Zsoltárok 137. Babilon folyóvizeinél ott ültünk és sírtunk. Mikor a Sionról megemlékezünk, a fűszágnak közepette odafüggesztettük a hárfáinkat, mert énekszóra nógattak ott elfogóink, kínzóink pedig vígdalra mondván, énekeljetek nekünk a Sion énekei közül. Hogyan énekelnénk? Az Úrnak énekét? Idegen, földön. Fantasztikus ez a Zsoltár. Tudod miért, mert ki mondja, hogy nem vagy olyan kedvedben, hogy énekelj. Hogy rosszul vagy, hogy gyenge vagy. Hogyan énekelném azt az éneket, amit kérnek tőlem a fogságomban? Ezt kérték tőlük. És akkor utána jön egy fordulat. Akkor sem feledkezem el rólad, Jeruzsálem. Még a fogságban sem feledkezem el Istenről, az Isten igéjéről, amikor nagyon nehéz helyzetben vagy, amikor fogoly vagy, amikor úgy érzed, hogy meg vagy kötözve, amikor gyötrődsz, amikor depressziós vagy, akkor is, ugye úgy mondja,
egy átkot mond, nyelvem ragadjon az ínyemhez, de akkor sem feledkezem el. Akkor sem feledkezem Istenről. És ezek a könyhulatások aratni fognak. Amikor megszabadít téged Isten. Amikor mélységből kiáltunk az Úrhoz. Azt mondja egy helyen Dávid, hogy mondja, hogy bujdosásomnak számát jól tudod, az én könnyeimet tett tömlőbe. Hát ő tudta. Gyűlik. Gyűlik az összes fájdalmad, sírásod, és nem megy kárba egyek se. Megöntözi Isten a magunkat, gyülekezet. Várjuk! Várjuk az aratást! Várjuk, hogy termővé, gyümölcsözővé válunk. Halleluja! Abcsel 20:19. Pál 3 éven keresztül sírt. Óriási munkát végzett el. Így van. Szolgálván az Úrnak teljes alázatossággal, sok könyhullatás és kísértések között, melyek rajtam a zsidóknak utánam való leselkedése miatt estek. Hogy semmitől sem vonogattam magamat, ami hasznos, hogy hirdessek nektek, és tanítsak titeket nyilvánosan. Vigyázván emlékezzetek arról, hogy 3 esztendeig éjjel-nappal meg nem szüntem könyhullatással inteni mindenkit. Korintusi gyülekezetnek ezt mondja. Sok szorongattatás és szívbéli háborgás, 2 Korintus 2:4. Sok szorongattatás, szívbéli háborgás között írtam sok könyhulatással. Timóteusnak azt mondja, annyira szerette, kívánván téged látni, megemlékezően a könyhulatásaidról, hogy örömmel teljesedjen be. A testvéri szeretetnek a könnyei. Aztán vannak az imádásnak a könnyei, az alabástrom szelentős asszony, aki úgy szerette az Urat. Halleluja! És egyszer csak azt tudom mondani, Lali szokta ezt használni. Van lejárati ideje a könyvnek. Lesz lejárati ideje. És akkor azt szokod mondani, na, ma elsírtam az utolsó könnyeimet. Vége! Jön az aratás! Ez volt az utolsó könycseppem. Mert megéreztem belül, hogy aratás jön. Valamit érzek. A szellemem, a lelkemben érzem, hogy vége a sírásnak. Mert Isten benyomja azt a gombot, és kihozza a babiloni foglyokat. Úgyhogy ők el se tudták hinni, sőt, még támogatást adtak nekik. Nem hitték el, hogy lehet? Nem hasonló ez Izrael népéhez, ahogy kijöttek Egyiptomból, pénzzel jöttek ki. Hát Isten így dolgozik. Kihozlak téged a fogságból, megáldalak, amikor én úgy döntök. Mert én tudom a mikort. Tudom, hogy mikor jár le a vetésed. Tudom, hogy mikor indítom be az áldást. Én tudom. Te csak ves, semmi mással ne foglalkozz. Ves, vetőmagját sírva emelve megy tova, vígadozással jön elő, kévét emelve, mostantól kezdve fogadjátok meg nekem, hogyha sírtok Isten munkájáért, a szenvedésekért, lásd előre az aratásodat. Ezt nem én mondtam, Isten. Ördög ezt nem bírja elviselni. Azt érzem, hogy az ördögnek most nem tetszik ez az üzenet, testvérek. Mert nagyon sokan sírnak, de nem látják, hogy ebből gyümölcs jön. És így ellopja azt a magot. Halleluja. Ah, de jó. Dicsőség az Úrnak. Lukács 19-hez gyertek. Lukács 19, Jézus bevonulása Jeruzsálembe. Mikor pedig immár közelgett az olajfák hegyének lejtőjéhez, 19:37, a tanítványok egész sokasága örvendezve kezdte dicsérni az Istent fennszóval mindazokért a csodákért, amelyeket láttak. Mondván, áldott a király, ki ő az Úrnak a nevében, megnyilvánul itt Krisztus, mint király. Békesség a mennyben és dicsőség a magasságban, és némelyek a farizeusok közül a sokaságból mondának neki, Mester, dorgáld meg a te tanítványaidat, és ő felelvé mondta nekik, mondom nektek, hogy ezek elhallgatnak, a kövek fognak kiáltani. És mikor közeledett, látván a várost, sírt azon. Sírt
Vajon miért sír Jézus? Isten fia tud sírni? Sír? Mikor közeledett, látta a várost, sírt azon. Mondván, vaj, ha megismerted volna te is, csak a te mostani napodon, amit neked a te békességedre valók. De most elrejtettek a te szemeid előtt, mert jönnek rád napok, mikor a te ellenségeid, te körületed palánkot építenek, és körülvesznek téged, és mindenfelől megszorítanak téged, és a földre tipornak téged, és a te fiaidat is benned, és nem hagynak te benned követ kövön, mivel hogy nem ismerted meg a te meglátogatásodnak az idejét. Ha megnézed a Lukács 19-et, lapozgattam ma reggel, és akkor szembesültem azzal, hogy a 19-től a 24-ig terjedő rész Jézus utolsó hetéről szól. Föld életének az utolsó hetéről. Tehát a 19-től a végig lapozol, igen, a 24-es versig, haláláról szól, megfeszítéséről, feltámadásáról. Nagyon részletes. És a 19 előtti rész pedig az ő három és fél éves szolgálatáról. Mit akarok ezzel mondani? Hogy óriási jelentőséget tulajdonít a Szent Szellem az utolsó hetének, hogy töltötte Jézus itt a földön. Vaj, ha megismerted volna te is, csak a te mostani napodon is, amit néked a te békességedre valók, de most elrejtettek a te szemeid előtt. Most Jézus itt megjelenik, mint próféta. Az előbb, mint király, úgy láttad. Itt megjelenik, mint próféta, aki prófétál Jeruzsálemről, a pusztulásról. És azért sírt, azt mondja, mert nem ismerted meg, hogy én vagyok a Salom, a békesség királya. Nem ismerted meg, hogy én hozok békességet. Nem ismerted fel az én személyemet. Jézus akkor sír, amikor szolgál az ő népe felé, vagy szolgál emberek felé, és nem akarják felismerni őt. Jézusnak ez egy fájdalom volt, hogy nem ismerték fel ezt a békességet ő benne. Királlyá akarták tenni, de nem ismerték meg az igazi békességet. Hogy ő tud megbékéltetni bennünket az atyával, hogy ő ezért jött. Ezért sírt. 3,5 éven keresztül vetett ő is könnyhullatással. És ahogy közeledett a város felé, ott már elkezdett sírni. A prófétai szellem megnyilvánult rajta, és meglátta Jeruzsálemnek a pusztulását. Izrael nagyon régóta várta már, hogy jöjjön a messiás. És nem ismerték föl Jézusban a messiást. És ezért sírt itt. Mikor válaszolt a farizeusoknak, benne volt minden, hogy el akarják hallgattatni a tanítványokat, hogy ne higgyék azt el, hogy ő király, hogy próféta. Az ördög azt akarja, hogy ne higgyük el, hogy most ebben a korszakban ő király, próféta és pap. Mert rögtön meglátod, ugyanabb bekövetkezik a prófétai elhívása is, bemegy a templomba, és ezek után kiűzi a galambárusokat. Ő király, ugye? Próféta és pap. És bemutatta élete utolsó hetében, hogy mind a három ő, amit helyre akar állítani a gyülekezetekben és az egyházban. Figyelj, ahogy közeledett Jeruzsálemre, megnéztem, hogy mi ez a sírás szó. Klájó. Ez nem csak annyi, hogy Jézus sírt, hanem szó szerint zokogott. Zokogott az Isten fia. Rátört egy zokogás. Nem csak pityergett, hanem rátört a zokogás. Kontrollálatlanul zokogás tört ki a fiúból. Jézus nem örül annak, amikor nem ismerjük őt fel. Nem örül annak, amikor nem halljuk meg a hangját. Amikor szól nekünk, és nem mondom, hogy zokog kontrátlanul, de higgyétek el, hogy szomorú, amikor épít valakit, változtatni akar, és ő nem akar helyreállni, és nem akar gyógyulást, és nem akar szabadulást. Tehát ez egy intenzív zokogása volt Krisztusnak. Jézus sírt azért, hogy mi fog történni Jeruzsálemmel. Előre látta proféciát.
ez a sírás más, mint ahogy még egy helyen sírt Jézus. Három helyen mondja a Biblia a sírását. A másik Lázárnál, tudjátok, ott csak annyit mond a Szentírás, hogy Jézus sírt. Ez a legrövidebb vers a Bibliában, hogyha nem szeretsz tanulni, vagy akkor ezt könnyen meg tudod tanulni. Hogyha vannak testvérek, néha hallom, hogy egyetlen egy igeverset tudok megtanulni, hát legalább ezt az egyet tanuld meg, hogy Jézus sírt, két szóval áll, Jézus sírt. Tehát ott nem egy kontrollálatlan sírás volt, ott egy csendes, egy fájdalmas sírás volt, szinte alig észrevehető sírása volt. Lázár feltámasztásánál. Ott más miatt sírt. Az ő együttérzése volt. Az ő szimpátiája volt. Meglátta a megváltó, az ember kiszolgáltatottságát a haláltól. Látta a fájdalmaikat. Ő megindult ezen. Hozzánk hasonló természetű volt. Ő azért sírt. Megrendült. Azt hiszem úgy mondja ott. Meg is nézem. Megrendült. János, mennyi az? 11? János 11. János 11. Azt mondja, hogy Uram, ha itt voltál, itt lettél volna, nem halt volna meg a szolgám. Testvérem, bocsánat. Jézus azért, mint látja valahogy, az sír, és sírnak vele a zsidók is, elbúsult lelkében, és igen, megrendült. Szó szerint megrendült a szellemében, az emberi fájdalom miatt. Lehet, hogy azt mondod, hogy lehet, hogy ő most egy kemény volt, és ő azért sírt, mert hitetlenek voltak. Nem tudom, de az biztos, hogy egy óriási részvétet érez az Úr a szenvedők felé. Amikor meghal valaki, amikor úgy megy el valaki, hogy nem ismeri az Urat, amikor nem futja be az elhívását. Ő tudta, hogy föl fog támadni, de részvét volt benne Lázár feltámasztásánál. De ez a fajta sírás, ez egy másfajta sírás. Itt a próféta sír. Síró profétákról hallottál már. Jeremiás is egy síró proféta volt. Nehémiás is, aki könnyhullatással vetnek. Halleluja. És akkor nézzük. Miért sírt még Jézus? Azt mondja, hogy profétál, ellenségeitek közeledni fognak, körülvesznek majd téged, barikádokat fognak építeni. Többenet kiéheztették Jeruzsálemet. Nem mondom el, hogy ne roncsam el az alkalomnak a végét. A holokausztot, amikor beszélünk a holokausztról, ugye akkor a második világháborúról, Hitlerről beszélünk, itt 1 100 000 zsidót öltek meg. Ezért zokogott Jézus pluszban. Kiéheztették őket, felgyújtották az egész várost, és ő látta előre, és azt mondta, azért sírt, mert nem ismertétek meg a meglátogatásnak az idejét. Ezek a korszakok. Lehet, hogy a mai nap is itt egy új korszak kezdődött az életedbe, és neked most fel kell ismerned a meglátogatásodnak az idejét. Jézus nagyon szerette a várost. A 12 éves korában ugye ott volt, elment a tanítók közé. Minden évben utána följártak a szüleivel. Jézus nagyon szerette a várost. De ebben több volt, mint Isten fiának a szeretete. Sírt Jézus, mert nem ismertük meg a meglátogatásának az idejét. És szerintem most meglátogatás van ma itt. Azt érzem a bensőmben, és neked döntened kell. Ez a szó, ez az episzkoposz szó, biztos ismerős a epi és szkóp, mikroszkóp, ugye a másik előtag, ugye epi. A lényeg az, hogy olyan, mint egy szuper távcső, azt jelenti szó szerint. Azt jelenti, amikor van egy tábornok, van egy dandárparancsnok, és mielőtt csatába hívná az embereit, hirtelen meglátogatja, mert megnézi, hogy fel vannak-e készülve. Nem jelenti be, hogy megy. És amikor ő oda megy, és hirtelen nincsenek készen, vagy jól meginti őket, vagy pedig megdicséri őket. Ez az episzkoposz, ez a meglátogatás, Istentől való meglátogatás. Ezért legyen Isten félelmed, amikor Isten téged meglátogat. Mert nem csak azt várja, hogy jól érezd magad. De jó volt a dicséret, de jó volt a Szent Szellem jelenléte, hanem amikor meglátogatás történik, ott azt nagyon komolyan kell venned, mert amikor ő meglátogat, amikor tölti rád a jelenlétét, akkor meg is nézi, hogy hogy vagy tulajdonképpen. Mi újság a futrinkában belül? Meglátogat belül téged, hogy ki vagy, mit csinálsz, és mit fogsz csinálni azzal a kenettel, amit adok neked. Ő nem csak így osztogatja így a kenetet, a könnyeit, egy kenetfajta. Bizony, egy kenetfajta. Mert
És akkor mondod nekem, és így van, és elérkeztem a végére. Hát nem lehet csak úgy sírni, most azt mondod, hogy sírjak. Persze, hogy nem lehet, hát tudom. De ha van szíved, akkor lehet. Itt dől el minden. A szíved állapota a másikért, a gyülekezetért, a szenvedőkért, az özvegyekért, az árvákért, a gyülekezetért. Meglátod-e a gyülekezetben a szükségeket? Meglátod-e azt, hogy egyáltalán szükséges adakozni? Nem is beszélünk az adakozás üzenetéről. Vannak emberek, akik annyira jól el vannak, mert nem hallják, és hogy el tudnak bújni. Nem is beszélünk az adakozásnak a vetéséről. Amikor meglátod a másik, ott melletted szükségben van. Tudod, hogy neki szüksége van egy cipőre, egy kabátra, egy ruhára, egy kis pénzre. Ez szív. Halleluja. Ézsaiás 53:3. Jézus sírt Jeruzsálem városa felett, mert nem álltak készen. Hogy kezdtem az alkalmat? Jézus azt akarja, hogy készen legyünk. Készen. Halleluja. Halleluja. Ézsaiás 53:3. Utált és az emberektől elhagyott volt, fájdalmak férfia, betegség ismerője. Mint aki elől orcánkat elrejtjük, utált volt, nem gondoltunk vele. Minden fájdalmat ismer és együtt érez. A szenvedést érti, az érzelmeket érti az Úr. Nagyon is érzi. Minden érzelmed, tudja. Nem mondasz mindig, hogy ó, ez lelki, lelki. Hát ha fáj valami, akkor sírt ki. Csak nem maradj ott azon a ponton, hogy zokogsz, hanem lásd meg, hogy ezekkel a sírásokkal Istennek van célja, hogy te növekedjél, és hogy jöjjön az aratás, hogy kikeljen a mag. Ne azért sírj, mert magadat sajnálod, félreértés ne legyen. Na mindegy. Halleluja. Mit üzen számunkra az, hogy az evangélium a könnyekre fakadó Jézusról tudósít, ezt írtam föl. Van-e bármi jelentősége szerintetek annak, hogy Jézus sírt? Nagyon. Gondolkodtam. Néha így fölteszek kérdéseket magamnak. Miért mutatja meg a Szent Szellem, hogy sírt az Úr? Arra jöttem rá, hogy mindenki rádöbbenjen arra, hogy vannak-e érzelmei. Egyáltalán van-e empátiája? Sokan betegek nem tudnak sírni. Annyira mélyen vannak a fájdalmak, hogy ki se sírják. Hát a férfiak nem is sírnak, azt szokták mondani. Milyen érdekes, hogy amikor megszületik egy baba, akkor tök mindegy, hogy fiú vagy egy kislány, nem? Ugyanúgy sírnak. De hogy felnőnek, érdekes módon a férfiak már nem sírnak. Mert megtanítjuk nekik, hogy ne sírjanak. Megengedi az Úr, hogy lássuk őt érzelmekben. Azért, hogy csekkord le magadat, az érzéseidet. Most nem arról beszélek, aki állandóan sír, mert ezek a másik fele, annak már az jelent, hogy hagyd már abba. De hogyha te nem sírtál egy jó nagyot már régóta, hát ott lehet, hogy baj van. És akár férfi vagy, akár nem. Ki kell öntened? Ki kell öntened a fájdalmaidat? Meg kell gyógyulnod? Mert olyan az egyház, mint egy kifosztott egyház, árvákkal van tele, akiknek probléma az atyai szeretetnek a hiánya. És nem kapják vissza ezt a szeretetet, vagy sírni fognak, vagy megkeményedik a szívük. Hozd vissza az érzelmedet újból, és gondolkodj el azon, hogy amikor te szeretsz valakit teljes szívvel, fájni fog, ha neki fáj valami. Fájni fog. Hogyha az egyik tagnak fáj, azt mondja az ige a Krisztus testében, egyik baja van ugye a kisebbik tagnak, hát a másiknak is fáj. Tehát az nem, nincs rendben, hogy elmegyünk egymás fájdalmai mellett, miközben egyház vagyunk, miközben a Krisztus testének a tagjai vagyunk. Ugyanúgy kéne fájnia nekem, amikor egy testvéremnek fáj valamije. Csekkord le, nincs baj az érzelmeiddel? Ó, nem csak magaddal törődsz mindig, hogy te jól legyél, de szuper állapotban legyél, meglátod. Ó, szegény, majd imádkozom érted. Testvérek, ez nem szív. Amit Isten akar, szív, szerető szív, hogy leboruljunk újból, és szeressük a másikat. És most itt az idő, hogy néhányatok leporolja, levegye a port néhány kapcsolatáról, mert már poros.
És meg kéne tisztogatni a kapcsolatokat, és az ezüst tisztogatóval szépen, amikor van egy gyertya, és akkor lefújod a port róla, és látod, hogy rozsdás. Nem, nem, erősebben kicsit meg kéne tisztítani egy eszközzel. Beskatuljáztad a kapcsolatodat, a testvéredet. Ő ilyen. Hát én ezzel soha nem állok szóba, mert ez sose beszél semmit. Annyira be tudjuk skatolyázni a kapcsolatokat. Vagy meg volt egy rossz berögződtséged egy emberrel kapcsolatban, és utána azt mondod, én ebben nem állok szóba, nem szimpi. Isten országában nincs ilyen, testvérek, most megmondom, hogy szimpi. Ne haragudjatok, testvérek vagyunk. Fizikai testvéred szimpi, nem szimpi, mégis foglalkozol vele. De az ige azt mondja Jézus, azok az én fitestvéreim, nőtestvéreim, akik így van, helyre kell állítani. Állíts helyre kapcsolatokat, amiket az Isten mutat. És nyissál! Nyissál olyan emberek felé vetésként, akiket esetleg nem szerettél, vagy nem kedveltél, vagy nem volt szimpi. Lásd meg, foglalkozz vele egy kicsit, és meglátod azt, hogy vetsz. És lehet, hogy nem is volt olyan az az ember, ahogy gondoltad. Vagy lehet, hogy ő benne volt egy más képzelet rólad, és akkor, hát ez sose fog megoldódni, ha nem mentek oda egymáshoz. Árváknak itt az ideje, hogy újból menjenek az atya jelenlétébe, sírjanak, újból a keménységet vessék le a szívükből. Amen. Ó, dicsőség az Úrnak, és befejezem. Halleluja. Úrvacsora lesz, hát akkor jó lesz ez. Dicsőség az Úrnak. Hát ez nagyon jó lesz. Halleluja. Ó, halleluja. Ó, Szent Szellem. Halleluja. Tózer azt mondta, tudjátok, nagyon szeretem, azt mondta, egészen addig Isten nem tud egy embert használni, amíg mélyen meg nem bántja. Azt is mondja utána két mondat. Egészen addig, amíg mélyen nem tud hordozni egy fájdalmat, nem tudja Isten használni. Nem mondom el a tanítást, nagyon régen hallottam, csak ez a mondat bennem maradt, meg gondolkodtam. Mert valamit megtanul az ember a fájdalmak között. Empátiát. Mert akinek mindig jól megy minden, nem tud könnyöletes lenni, nem tud lehajolni a szegényhez. Megteszi cselekedetből, mert tudja, az ige mondja, de Isten mindig azt kéri, a szívünket kéri, a lelkünket, hogy odaadjuk neki. Halleluja! Köszönöm, Szent Szellem, hogy itt vagy. Dicsőség neked, Szent Szellem. Köszönöm, Uram, hogy a gyógyulás időszaka van itt, Uram. A gyógyulás, a Te jelenléted, Uram. Kiengedjük, Uram, a gőzt. Új kezdetet hozunk a mai nap, mert betelt a pohár. És azt mondjuk, Uram, hogy változtatunk, és döntünk. Ó, dicsőség az Úrnak. Halleluja!